George születésnapja. George, mi a bajod? Születésnap! Jézusom, máma van! George, van egy ajándékunk! Boldog születésnapot! Ja, hogy a születésnapja van. Nem tudtad? Szégyeld el magad, ő a kistesód. De apa, tudtam, csak elfelejtettem. Jó, legalább van ajándékod neki? Ja, van, csak majd később odaadom. Na George, nyisd ki az ajándékodat! Ez olyan hülyeség, én jobbat hoztam. Tetszeni fog. Há, George, nyomd meg a gombot. Ez miért olyan? Itt az én ajándékom, jobban fog tetszeni. Amúgy remélem tudsz olvasni. Mert hát baj, ha nem, mert én egy pár szót írtam. Na, mire vársz? Nyisd már ki. Dinosaur! De csúnyán rajzolsz. Ja, de legalább jobban rajzolok, mint te. Ja, de most menjetek be az autóba, mert most nagyon jó helyen. Ez az! Hallod? Amúgy hova megyünk? Gondoltam, azt kérdezed. Apa, mi ez a zene? Ezt hallgattuk anyukáddal 1980-ban. Hát de apa, Mi van? Mi a baj már megint? nincs az 1809! És itt vagyunk. Itt csendbe kell maradni! Kussolj már el! Na most, itt van egy dinoszaurusz 1 billió évvel ezelőtti. Dinosaur! Papa, a fejed is akkora. Tesó, ez olyan unalmas, ezokat miért szereted? Nyugodj le, ez nem igazi, te hülye. Ember, hiába mondod, hogy nem igaz, így is félni fog a gyerek. Na figyeld! Na, 3, 2, 1! Boldog születésnapot, George! Meglepetés! Na George, tippelj, ez milyen torta? Tudja, hogy egy dinoszaurusz, mert ez a Nem vagy, vadállat George, csak de azt igen! szeret. Boldog születésnapot! Na most, gyertek utánam! Remélem, valami normális! Boldog születésnapot! Pepa, már most megfáradtam. Hidd el, én is, de tovább kell menni, mielőtt apukám lerúg minket. Az meg mi a jó Isten? A lefújt agyad. Szerinted? Atya úristen, ez egy kígyó, te olyan boldog vagyod, el se hiszed! Ja, mégsem, de George, amikor beleugrasz, remélem, meghalsz ezzel a sajtos fejeddel. Dick, hogy jön ki belőle? Jöhettek, gyerekek! Ez a pofára estem. Amúgy utállak, de boldog születésnapot.